Miért? Akkor hogy kényelmes? Errébb van a kormánya, mint a izé. Hát fiam, oda kell tenni, ami a fene miatt. A kormánymű miatt. Fék működik? A fék az nagyon jól működik. Jó fék. És a gáz is? Hát a gázt csak mozgatni tudod, az majd akkor lehet kipróbálni, hogyha ott leszünk. Yeah. Most még többet. Igen, az a kézigáz. Ez egy 10 litra, hát ez. Sebességváltó hol van? Ott. Ez. De furcsa. Kuplung is működik? Működik ezen minden, csak már nagyon régen ment. Mit a zsöngli?